ha azt gondolnánk, hogy a szabadságot, vagy egy jól működő piacgazdaságot, azt úgy lehet csak ajándékba kapni. És nem gondoljuk át azt, hogy a rajtán túli világ itt ugyanúgy megküzdött a saját intelligensen és jól működő társadalmáért, mint ahogy most nekünk is meg kellene ezekért a dolgokért küzdeni. When our founding fathers established this republic, they created a political and economic system unique among nations. A system which has led the United States to the very pinnacle in wealth and in world leadership. És amit én nagyon hiányolok Magyarországról, hogy cserébe azért, hogy legyen nekünk szabadságunk, mi az egyéni felelősségvállalást is cipelni vagyunk hajlandóak a vállunkon, és ez nagyon nem mindegy. Fellow Americans, ask not what your country can do for you, ask what you can do for your country. Tényleg ez a semmiért kapok én valamit, ez részben nyilván 40 év szocializmus után nehéz feldolgozni, hogy csak a valamiért tudok valamit kapni. A nyugati turisták megjelenése komoly veszélyeket is rejt, hiszen a jól öltözött vendégek a szocializmus viszonyai közé már puszta jelenlétükkel becsempészik a kapitalista jelent. A nyugati életmóddal és életszínvonallal bárki találkozhat. Elég végig sétálni Siófok utcáin, és ez nem kevés vágyakozást, elkeseredettséget szül. De ugyanakkor meg azt gondolom, hogy 2,5 évtized telt el azóta, hogy kikiáltották a Magyar Köztársaságon. És azt gondolom, hogy ennyi idő alatt fel kell, hogy nőjön egy olyan generáció, amelyik ezt pontosan érti. Hogy a valamit valamiért elve, az nem csak a piacgazdaságban működik, de ember és ember közti kapcsolatban is. Kisebbség és többségi társadalom között is. Hogyha integrációra vágyom, ha elfogadásra vágyom, akkor én is belefetszölöm a saját energiámat. Ugyanakkor a többségi társadalom részéről nem lépek fel előítéletekkel, pusztán bőrszín vagy arcberendezés alapján valakivel szemben, akit most látok életemben először. Your skin is purple, man. I don't dig you. I'm purple and I'm proud. You're invading my space, Greenie. Wow, your blood is red, just like mine. Even though we're different on the outside, on the inside we're all the same. Let's live together in peace. Mint hogyha egy ilyen szűrőn keresztül próbálnánk megnézni a korábbi vasfüggönyön túli világot, és csak azt vennénk belőle észre, hogy ők jobban élnek, vagy mint hogyha könnyedebben tudnának egzisztenciát építeni, holott, hogyha az ember mondjuk beleveti magát egy nyugat-európai társadalomba, és beszélget fiatalokkal, akkor ők is épp ugyanúgy megjárják a maguk útját a mai világban, főleg a válság utáni Európában azért, hogy nekik egy megbecsült helyük legyen a munkapiacon. Ami fontos lenne az az, hogy nálunk is a helyére kerüljön például a munka. Az, hogy a munkát valahogy nem tudjuk becsülni. Nem tudjuk becsülni azt, hogyha valaki hajnalok hajnalán kell, és mondjuk egész nap mosogat, vagy takarít. Van munkanélküli? Nincsen. Hivatalosan nem is lehet. Szocialista rendszerünkből következik, hogy nem engedjük a munkanélküliséget, mindenkinek biztosítjuk a munkához való jogot. A hivatalos munkaidő kezdése utáni 38. percben a brigád legszorgalmasabb tagja dolgozni kezdett. Őt éppen ugyanolyan értékes embernek kell tudnunk kezelni, mint egy jogászt, egy közgazdászt, egy mérnököt, egy orvost, mert onnantól kezdődnek szerintem Magyarország problémái, hogy megpróbálunk egymás fejére állni, és nem értjük azt, hogy nekünk attól nem lesz jobb, hogy a másikat egy ilyen képzelt, rossz skatujába helyezem, és akkor onnantól kezdve már biztos alattam van. You want to play around, or do you want a paycheck?
valami ilyesmiben rejlik szerintem ez az ördög, amivel most már több mint 20 éve küzd ez az ország. Én azt gondolom, hogy az első és legfontosabb az egymás iránti tisztelet. Hogy nekem teljesen mindegy, hogy a másik honnan jött, mennyi pénze van, merre született, dolgoztak-e az ő szülei, voltak-e neki lehetőségei. És ugye nagyon-nagyon sokrétű, nagyon heterogén a magyar társadalom, nagyon sok kisebbség élt évszázadok óta a Kárpát-medencében, és igenis azt látnunk kell, hogy ezzel a mai napig küzdünk valahol, mint hogyha szeretnénk, hogy embereket maguk alá lehet győzölni így a társadalomban, mint hogyha abból keresnék az elégedettséget, hogy a másik rosszabb vagy kevesebbet ér, mint mi. A megoldás kulcsa az elfogadásban, meg az egymás iránti tiszteletben rejlik.